Sima. Kék, most meg kék. Most lila. Csibi, a sapkát ki van kötölözve. Na megint. Olyan csúszós ez a madzag, nem tudom, hogy miért csúszik. De meg kell kötni. Meg kell kötni. Leesik. Mondjuk lehet, hogy most már, hogyha nem kötőset veszek neki, azt nem veszi le a fejéről talán. Hát, de már feszül eléggé ez is a fején, úgyhogy... Ja. Zoom. Én arra még nem jöttem rá. Az. Nem gyengén. Ja, hogy ezt kézzel így lehet mozgatni. Tudok venni. Az igen. Mi van a szemeddel? Ha? Láttam, hogy görülölted. Hol a mama? Hol a mama? Hol a mama? Jaj. Nézd, nekem tök sötét. Nem látszik szinte semmi. Hol a Ricsike? Hol a Ricsi? Így csináld. Hol a Ricsi? Hol a Szia! Szia! Itt kukucs. Kukucs. Kuk. Itt kukucs. Szia! Mit csinálsz? Szia! Mit csinálsz?